Sziasztok, örömmel veszem, hogy azért velem vagytok még mindig, és megnéznétek egy újabb videót egy autóról, ami nem más, mint egy 3-as Mazda 2004-es autó, ami nagyon újszerű állapotban van. Köszönhető annak, hogy nagyon jó gazdája volt egyszer, és összesen egy darab gazdája volt az autónak, és ugye annak, hogy ugye végig Mazda márka szervizbe hordta, és 107.000 kilométert tett meg vele mindösszesen az elmúlt 14 darab évben. Az alvásszámát majd beírjuk, ugye látjátok az autóink hirdetésében meg az alvásszám, meg lehet nézni, mindenhol Mazda márka szervizes matricákat találtam a kocsiban, mint itt oldalt, ezeket majd mindjárt rögtön meg is nézegetjük. A zenénk jól szól, és kormányról is vezérelhető a zene, ami kellemes, dinamikus. Éppen egy régi jó sláger szól, az autónkban CD rádió, ezen kívül kazetta, ha valakinek van még a zsebében ilyen jó kis retro cucc, ha már ott tartunk, ugye. A klímát bekapcsoltam, nagyon szépen hűti az autót, ugye a digitális automata klíma, abszolút dohányzásmentes, teljes mértékben, mindenféle kiégetésektől, meg szaktól mentes az autó. Gyönyörű ez a váltó is, szintén nincs megkoffa, a bőrszoknyája is ugye igen mutatós még mindig. A poharakat ide tudjuk tenni, kézifék, ugye középső könyöktámasz, és ugye így néz ki egy szép ülés. Van elől oldalt, és függőnylégzsák is a járműben. Kicsit kiszállok, és megnézegetjük még innen is. Állítható kormányoszlop, ülésmagasság. Légzsák, ugye innen, kinyitom közben az elejét. Itt a 2016-os matricája. És innen látjátok, hogy egy király kék metál színű 5 ajtós 3-as Mazdát, sport kivitel, TE felszereltségű, azt hiszem. Ki is nyitom a hátulját. Ez tiszta, kötelező tartozékok és a pótkerék. Ott van azon a kis lukon, benéztek, akkor látjátok, hogy ott van a pótkerék is benne. Kalaptartó a helyén, sport kipufogó rajta hátulján. Zöld színű gyári üvegek, elektromosan mennek le az ablakok, tehát minden egy darab. Tiszta, áttetsző lámpák és kavicsmentes az autónknak a szélvédője. Nézzünk bele, kukkoljunk ide is bele. Itt ketyerészik a 16 szerepes Mazda motor. Kapcsolgat a klíma benne. És amit mondottam nektek, itt a 2017-es matricája, ami 98.000-ről szól. Akár el is búcsúzhatnánk tőletek, de ne menjetek messzire. Egy rövid próbakört fogunk megtenni ezzel a Mazda 3-assal. Nem sokára kiszaladunk vele, és kipróbáljuk menet közben is, hogy lép ide-vissza hozzánk ez az autó, miként üzemel a moci, a váltója, a futóműve. Várunk benneteket oda is, tartsatok velünk, és nézzetek meg azt a videót is. A viszontlátásra!